Fújt fel úgy a lufit, hogy 15 cm felfolyatlan rész maradjon a végén, és csomózd el. A két első bömborék 1-1 cm-es legyen, amiből a macifül alakú buborékokat csinálunk. Ezután egy 2 cm-es, majd két 2,5 cm-es buborékot teker, ezek lesznek a fülei. A két 2,5 cm-es buborékot fogd egymás mellé, és egy határozott mozdulattal tekerd el őket egymáson 2-3-szor. Ezután 6 darab egyenként 1 cm-es buborékot készítünk, aminek a két végét egy pontban eltekerünk, ez lesz a pónilosz sörénye. Az így kapott hurkot betekerjük a már elkészített fülek tövébe. Most következik a póniló két első lába, 2 darab egyenként 6 cm-es buborék. A buborékat fogd egymás mellé, és tekerd el őket egymáson a fülhöz hasonlóan. Ezután a póniló teste és 2 hátsó lába következik. Az első buborék 2 cm-es legyen, majd 2 6 cm-es buborék. A 2 6 cm-es buborékot egy pontba tekerd el, egy határozott mozdulattal 2-3-szor. Ha kész vagy a pónival, alkoholos filccel szemetszájat és más jellemző vonásokat rajzolhatsz neki.